Szeretettel üdvözlök újra mindenkit a Kisvakond csatornán. Őszi tennivalók videónkban az egyik videó arról fog szólni, hogy mihez fogjunk a utoljára betakarított paprikával, ha nagyobb a mennyiség. Én ebből paprika dzsemet szoktam készíteni, ez rá a legtalálóbb kifejezés. Meg is tudom mutatni, hogy ez hogy néz ki. Itt van egy tavalyi üveg, ez még tavaly készült, ilyen az állaga, ilyen krémes, pépes, gyönyörű szép piros. A kamera csal egy kicsit, mert ugye már sötétedik, délután van. Idén is ilyet készítek, mert fogy. Az az igazság, hogy fogy, és mindenki szereti. Ez egy enyhén csípős krém, amit mindenre lehet használni, egyszerűen csak egy vajaskenyérre is rácsepegtetni, mint ahogy régen kölyökkorunkban a gulyáskrémet, vagy a piros aranyat, de nagyon jó húsokra, egy kicsi mézzel elkeverve, egy olyan húst lehet a sütőbe sütni vele, hogy mennyei. Na most nekem 4 kg érett paprikám volt, ezt kicsomáztam, megmostam, kiszedtem a magvát, és ledaráltam a legkisebb lyukú daráló szitán. Volt olyan paprikám is, ami még zöld volt, azt nem tettem bele. Az egy külön elrakási módszer, a zöld paprikát sóba szoktam eltenni fűszernek. Erről is készült videó a múltban. Aki szeretné látni, hogy az hogy készül, ezt a videót, ha teljesen végignézi, a végén lesz egy ablak, arra, ha rákattintott, meg tudja nézni, hogy mit csinálok a be nem érett paprikával, hogyan teszem el. Na, a beérett paprikával. Tehát, itt 4 kg paprika van. Úgy igyekeztem adagolni, hogy körülbelül 1,4 kg a 4-ből enyhén csípős paprika. Itt kétféle játszik közre. Egyrészt volt pritamin paprikám, ami enyhén csípős volt, az is belekerült, és volt hagyományos, klasszikus csípős paprikám, az is belekerült. Tehát nem ezek a méregerős modern csilik, hanem hagyományos, klasszikus csípős paprika és pritamin, ami enyhén csípős volt. Na, ez tesz ki 1,4 kg-ot a 4-ből. És 2,6 kg pedig kápia, pirosra érett tévépaprika, kaliforniai paprika, tehát mindenféle édes paprikák. 2,6 kg ebből, 1,4 kg enyhén csípős paprika van ide ledarálva. Na, és akkor fogjunk hozzá elkészíteni. Mindenek előtt ezt miután ledaráltuk, oda tesszük főni. A 4 kg paprikához hozzáadunk 2 evőkanál durvasót, jódmentes durvasót, 2 púpozott evőkanállal. Mindenek előtt szükségünk van 1 liter 9%-os ecetre. Ez bármilyen ecet lehet, de én most a hagyományos ecetet használom inkább, semlegesebb az íze, számomra ez jobb. Nem sok az 1 liter, nem kell félni. Illetve még ami nagyon fontos és szükséges bele, az 1 kg cukor. Tudom, soknak tűnik, de nem sok. Higgyük el nekem, nem sok. És akkor ezt egy kicsit összekeverjük, összeforgatjuk, és 10 percet hagyjuk állni. Letelt a 10 perc pihenő, most már meggyújtom a tüzet, közepes lángon, addig, amíg fel nem fő. Amikor elkezd főni, megnézem az órát, és 20 percig főzöm. Nagyon fontos, kavarom. Kavarom, itt kell állni mellette azt a 20 percet, kavarni kell, mert a cukor miatt, meg a paprika miatt is, meg hogy nincs benne zsiradék, másképp leragad. Tehát elindítom és kavarom. 20 percet onnantól fogva, hogy felfőtt. Ahogy azt látjuk, elkezdett főni, innentől fogva 20 perc. Fontos, hogy tehát jó nagy lábosba kezdjünk el dolgozni, mert főzés közben ugye hab képződik, és hát hogy férjen bele az edénybe 20 perc főzésen keresztül, nehogy kicsorogjon. Eltelt 20 perc, a tüzet elzárom, és a lábasunkat a konyhapultra viszem. A paprikánkat most krémesítenünk kell. Ehhez egy hétköznapi botmixert fogok használni. Nagyon ügyelni kell, mivel tűzforró, hogy miközben
botmixerrel krémesre kikeverjük, nehogy kiemeljük a botmixer végét, tehát mindig tartsuk a folyadékba merítve, hogy ne fröcsköljön, hiszen a forró folyadékot, ha szétfröcsköli, ránk is fröcskölheti, és hát ugye ez balesetveszélyes. Tehát soha ne emeljük ki a mixert, mindig tartsuk a folyadékban. Ez egy 3-4 perces folyamat, folyamatosan mozgatva mixerezzük, minél krémesebb állagot kapjunk. Körülbelül 3 perc mixerezés után egy összefüggő krémet kapunk. Ilyenkor fogunk egy kis tányért, és ezt betesszük a fagyasztóba. Ezzel fogjuk a későbbiekben vizsgálni, hogy mikor vagyunk kész. Ezt pedig visszatesszük a tűzre, és kislángon néha kevergetve főzzük tovább. További 10-15 percig, majd vizsgáljuk, hogy mikor vagyunk készen. Mutatom. Miközben fő a paprikánk tovább, ide hoztam egy tartósítószert, és forraltam fel vizet a vízforralóval. A kupakokat én újra szoktam használni az üvegekhez, alaposan el vannak mosva. Egy darab tartósítószert, jelen esetben ez nátriumbenzoát, de teljesen mindegy, ráöntök a kupakokra, erre pedig forró vizet, és hagyom őket ázni ebben, gyakorlatilag a kupakok ezáltal lesznek csírátlanítva. Én ezt mindig így végzem el, és mindig megbízhatóan működik. Az üvegeket természetesen most épp 70 fokon mosódnak a mosogatógépbe. Ha ezek hadd ázzanak, megyek, kavarom a paprikát. No, hát 10 perce főzöm a paprikát, egy kanállal most kivettem belőle, egyetlen kanállal, hogy egy picit hűljön, és most leteszteljük, hogy megfelelően már, vagy kell-e tovább főzni. Ehhez most ide hozom a fagyasztóból azt a tányért, amit előre behűtöttem. No, itt van a tányér, és erre a hideg tányérra rátesszük a paprika krémünket, hagyjuk néhány másodpercet, hogy áthűljön, aztán megvizsgáljuk. No, a hideg tányérra kivett paprika krémünk, hát a tányér is ugye párás lett, de így látható az állaga, ugye a kondenz az megjelent a tányéron. Meg is lehet vizsgálni akár egy kanállal, kellemesen krémes, folyós, és akár meg is lehet kóstolni. Enyhén csipős, enyhén édes, enyhén savanyú. Isten, én például a kínai kajákat nagyon szeretem, és azokba ez kitűnő. Kérem szépen, ugorhat az üvegbe, nem kell tovább főzni. Meggyújtom a pici lángot, a legkisebbre veszem, a másikat eloltom. Áthozom ide a paprikát, hogy folyamatosan forrón tartsam, és töltöm üvegbe. No, tehát mindenek előtt kell ugye egy merőkanál, ezzel fogom merni, kell egy tölcsér, ezzel fogom beletenni, és kell egy hűtőtáska, amit most ide hozok, ugyanis a bedugózott üvegeket a hűtőtáskába tesszük bele. Tartósítószerre nincs szükség, viszont dunsztolásra van szükség, és felbontás után hűtőbe kell a dolgot tartani. A tartósítószert, amit a kupakra tettem, azt viszont az annyira elég lesz, hogy a kupak ne okozzon gondot, és tökéletesen eltartható legyen akár évekig. Na, hozom a hűtőtáskát. Jó, lehet betölteni, kavarok egyet, kiveszek egy adagot, és már öntöm is az üvegbe. Nem kell teljesen nyakig önteni, 1-2 mm tágulási helyet kell hagyni, de nem többet. Úgy majdnem nyakig. Tökéletes. Hopsza, majd felmossuk. A következőbe átteszem ezt. A vízből kiveszem a kupakot, picit lerázom róla, de ugye egy kis nedvesen rajta marad egy nagyon-nagyon minimális tartósító, ami a kupak miatt szükséges. Egy konyhakendővel megfogom, erősen megszorítom, és már teszem is be a hűtőtáskába.
A többivel ugyanígy folytatom, és a hűtőtáskába hagyom lassan másnapig kihűlni. Hát ez ennyi volna, köszönöm a megtisztelő figyelmet, én folytatom az üvegbetöltést, minden jót kívánok!